rettegtünk a kajától. Ugye olyan állapotok voltak a konyhában, ami egyszerűen, szóval nagyon nehéz volt követni a kajának az előírásait. Ami az idén jó volt, jövőre még másik 50 más olyan feladatokat róttak ránk, hogy egyszerűen lehetetlen volt készülni. Szóval rettegtünk, és büntetés, meg minden. Szóval nagyon keményen csinálták a dolgokat. Hát táborokat, Balaton partján van 5 tábor. És mindig elkezdték a Kiliánnál a kölyállosok a vizsgálatot, és akkor ők már megszerveztük a riadóláncot, hogy jöjjön illetve gyereket küldtek az első táborból, szaladjatok végig a táboron, hogy itt a kölyál. De az egyik alkalommal a kölyál nem a második táborba ment be mellette lévőbe, hanem a Kilián után volt először, ott elindították a gyerekeket, hogy szóljatok végig a tábornak. A kölyállosok meg kihagyták a másik 4-et, és hozzák jöttek az 5-ös táborba az utolsó helyre vizsgálni. Megérkeznek a táborba, a bejárathoz, és ott állnak a konyha bejárati ajtajánál, és megérkezik a Kiliánból 2 gyerek. És elkezd kiabálni, hogy tessenek vigyázni, mert itt a kölyál! Hát a kölyállosok akkor mondták, hogy jó, köszönjük szépen az értesítést, majd átadjuk a tanár úrnak, meg a konyhavezetőnek. Hát aztán kaptunk a pofánkra, de aztán ki lehetett engesztelni tulajdonképpen őket, mert a kölyál is kajál, és ilyenkor egy-egy kis sült el, ki lehetett engesztelni őket.